Sárospatak történelmi várnegyedének égköve a Basilica Minor. A templom történelme igen gazdag, egészen az Árpád-korig nyúlik vissza, hiszen első András király építteti meg a rotundát, azaz a körtemplomot, amely akkor még nem plébánia templom, hanem a királyi udvarház kápolnája. A város fejlődése igényelte a plébánia templomot, de erre csak a 14. században kerül sor, amikor megépül a cinterem fal, ami egy 50 méter átmérőjű területet vesz körül, és a középkori temető kerítésfala volt. Ennek a belsejében állhatott a románkori temploma. Ez a templom a gótikában átépül. A 15. században elkészül a déli bejárat. Ezt követően a Pálóczy család tovább növeli a templom méretét, illetve fontos védelmi szerepet is szán a templomfalnak. Ő, mint kegyúr, megépíti a várost erődítő falakat, és ebbe befoglalja a plébánia templomot, és ennek a központi terét is. És ezzel erődtemplommá válik az erődítős szerves része. Az északi városfal körülveszi a templomot, itt óriási nagy ágyúlőrések nyílnak, és ugyancsak lőrések nyílnak a szentélyből is. Első Rákóczi György a keleti szentély mögött városkaput hoz létre. 1671-ben pedig az úgynevezett Stárember kapu nyitása már a császári katonaság megszállását mutatja, és természetesen a jezsuiták megtelepedése után a Perényiek korában reformátussá vált centrális templom is átalakul. A 18. században jelentős sérüléseket szenved el a templom. Az újjáépítés nyomán kapja meg a nyugati tornyot. Az 1960-ban és 70-ben zajló műemléki helyreállításnak köszönhetően nyeri el a Basilica Minor a mai formáját. Azonban nem csak külsejében különleges, 22 darab kriptát találtak a templom belsőben. Itt őrzik Pálóczy Antal és Mihály Vörösmárvány tumbáját, akik a legkorábbi nagy átépítés kegyurai voltak, de itt voltak a Perényi Gábor, Perényi Péter fiának a tumbájának töredékei is előkerültek másodlagosan beépítve, de 1613-ban a Dubó Kerecsényi Judit házaspár gyönyörű vörösmárvány sírköve is az északi falon van kiállítva, a legújabb korból pedig a Breckenham család vagy a Windisgrace család emlékei is itt vannak ebben a templomban. A sárospataki Basilica Minor Kassa után a második legnagyobb késő gótikus templom a régióban. A katolikus hitélet fontos központi eleme, emellett a Szent Erzsébet tisztelet ápolásának kiemelt helyszíne. Vizsoly, a reformátusok Betleheme, ahogyan sokan ismerik, jelentős szerepet tölt be a magyar történelemben, a művelődés történetben, a magyar nyelvű Biblia nyomtatásának köszönhetően. De nem szabad ebből a sorból kihagynunk az itt található református templomot sem, hiszen épített kulturális öröksége több szempontból is felbecsülhetetlen értékű. Az 1220-as oklevél említi, mint egyházashely, és akkor már valószínű, hogy áll a temploma. A templomnak az egyik része, a keleti része, amely egy románkori, kicsi félköríves szentélyből és hajóból áll. Mezőváros fejlődését elősegítette az, hogy kereskedelmi útvonal a Hernád mentén fekszik, és a pezsgő élet a lakosság gyarapodását hozta, és a templom, a plébánia templom kicsi lett, és ezért nyugati irányba elkezdték bővíteni egy kicsi hajóval, majd pedig a 14. században egy nagyobb hajóval toldották meg, és egy toronnyal. Főként a 17. században sokszor sérül a templom, beszakad a tetőszerkezet. A 18. században elkezdik felújítani, zsiddejezik, és a 18. században megépítik a nyugati karzatot is. Ekkor falazzák be többek között a gótikus kaput a déli homlokzaton. A nyitott árkádú templomaiból pedig
közvetlenül feljáratot nyitnak a templomtestbe, eddig az emeletről lehetett feljutni a toronyba. A 13. századtól a 16. század elejéig folyamatosan díszítették a templomot falképekkel, feliratokkal. A szentély freskói nagyrészt 13. századiak. A kisebb hajószakasz festése 1400 körül készült, a nagyobb hajószakaszt a 15. század első felében festették ki. A ma látható középkori freskó részletek a több mint 6 évtized alatt 3 fázisban folyó restaurálás során kerültek elő. Ezek közül is érdemes kiemelni a Szent Lászlóhoz kötődő falfestést. A Szent László kultusz indulása az a 14. század, az Anjou uralkodó Károly Róbert és Nagy Lajos király időszaka. Mind a két uralkodón kiváló politikus, és mind a két uralkodón kiváló katona, harcos, példaképnek tekinti a lovag királyt. És pontosan tudják, hogy a Magyar Királyságban Szent Lászlónak a szerepe, az országvédő királynak, az országot megtartó királynak a szerepe rendkívül fontos, és ők ezt magukra értelmezik. És innentől kezdve lényegében elindul egy csodálatos történet, Szent László király története, ami egészen a 18. századig én megmerem kockáztatni, hogy létrehozza Szent László király ünnepét, gyakorlatilag Szent László napja, Szent László király ünnepe, a magyarság első nemzeti ünnepe. A templomban megtalálható az 1590-ben itt Vizsolyban nyomtatott első magyar nyelvű teljes Biblia egyik eredeti példánya is. A templom több ezer látogatót fogad évente. Talán nincs még egy olyan templom a történelmi, vagy éppen a mai Bodrog közterületén, amelynek történetét annyi legenda szőné át, mint a karcsai Árpád-kori műemlék templomét. Az egyik történet szerint ugyanis a templomot egykor a tündérek építették. Azok a tündérek, akik a Karcsa-tó mélyén laktak, és az ugyancsak ott élő boszorkányok elől menekültek. Ezért 2 nap és 2 éjjel felépítették a templomot. Harangja pedig azért nincs, mert amikor 2 tündér éppen repítette az ezüst harangot, a boszorkányok üldözőbe vették őket. Már-már elérték a tündéreket, amikor a faluban megszólalt a kakas. Erre a boszorkányoknak vissza kellett térniük lakhelyükre. Ám a harangot szállító tündérek is megijedtek, és elejtették azt. Az pedig magával rántotta a tornyot is, és mind a 2 eltűnt a Karcsa vizében. Természetesen ettől kézzelfoghatóbb keletkezési története van az épületnek. A templomot a johannita rend építette, a 11. század végén, vagy a 12. században már a legkorábbi pápai jegyzékben, 1235-ös pápai jegyzékben is szerepel, mint a johanniták egyháza. Az építési periódusai jól elkülönülnek. Először egy kis kerektemplom épül meg, amelyet Molnár Vera kutatott, és a kutatásai alapon a Gerény, Kiszombor csoporthoz tartozóan bizánci hatást mutató rotundákhoz sorolja, amely attól izgalmas, hogy egy 6 karéjos kerek templomot kell elképzelni, amelynek az oltára keleten volt, és a bejárata a legnagyobb karéban, a nyugati oldalon nyílott. Már igen korán valószínű, hogy a johanniták elkezdték a hajóval bővíteni ezt a templomot, de a befejezése az elmaradt. A templom a 17. században elhagyatottá válik, 1873-ban pedig tűzvész pusztítja. Építészeti szempontból számos érdekességet foglal magába. Többek között megidézi a jáki templom világát is. Széles párkánydísze van, fogrovatos, illetve íves párkánysor, alul pedig félhengeres párkány zárja le az egész templomrészt. Nyugati kapu a díszesebb, itt igen változatosak. A sás mellett megjelennek az akantuszlevelek és mindenféle bimbós díszítések, amelyek a románkor jellemzői. Emellett egyéb szimbólumvilág is megfigyelhető. A bejárati kapunál
Az egész timpanont oroszlánok tartják alatt a szörnyalakok, a jó és a rossz küzdelmét szimbolizálják, és távol tartják a gonoszt a templom bejáratától. Ugyanezt a küzdelmet láthatjuk az egyik pillér fejezetén, oszlop fejezetén, ahol két emberi alak esik egymásnak, ami szintén egyesek szerint a jó és a rossz, mások szerint pedig már az egyház szakadás szimbolizálja. A sárkány, mint rontóerő elhárítása, itt szintén látható. Az 1960-as években nyerte el a templom a mai formáját, azóta is több ezer látogatót fogad évente. A ma Szlovákiában található Lelesz település egyik meghatározó műemléki épülete a premontrei szerzetesek kolostora és temploma, égköve ennek a régiónak. Boleszló váci püspök 1188 és 1196 között a franciaországi Prémontréből behívott szerzetesekkel premontrei prépostságot alapított. Nem csak építészeti vagy hitéletbeli jelentősége van, hanem olyan művelődés-történeti örökséget is őriz az itt található 14. századi Szent Mihály kápolna, amitől az embernek a lélegzete is eláll. A kápolnának az az érdekessége, hogy a középkorból megmaradtak a freskói, és ezen a freskón a magyar történelem elevenedik meg, magyar királyok, magyar szentek, többek között a patak szülötte Szent Erzsébet is itt található az északi falon, amint a koldusnak ruhát nyújt át. Mellettük apostolok és Orbán pápa is megjelenik, ugyanis a kifestését Pálóczy Domokos rendeli el, aki a 14. században a prépostja ennek a konventnek, és hozza át az második Orbán pápa tiszteletét ide, és ezért meg is jelenik itt az egyházi méltóságok sorában. A Kárpát-medencében ritkaságnak is számító kék színek dominálnak a festményeken. Akkoriban ezt a színanyagot drága kövekből nyerték ki. A freskók az elmúlt évszázadok nyomán komoly károkat szenvedtek. A 2000-es évek elején sikerült restaurálni és megmenteni bizonyos részeit. Ma ennek köszönhetően tekinthetik meg azt a látogatók. Ezzel együtt megismerhetik azt is, hogy miért is volt a prépostság hiteles hely. Bármilyen jogügylet, határjárás, viták, peres eljárások során itt föl kellett keresni a hiteles hely képviselőit, ők végezték a tanúmeghallgatást, a határjárás során ők rögzítették a birtokhatárokat, majd visszaérkezve ide a kolostorba diplomát adtak ki, föltüntették akár a tanúvallomásokat, akár a különböző peres ügyekben fölvett vallomásokat, rögzítették a határbejáráson összegyűjtött adatokat, majd elhelyezték a diplomán, a dokumentumon a hiteles hely pecsétjét. Ez azért volt nagyon fontos, mert gyakorlatilag ez a pecsét bizonyította azt, hogy az itt elhangzottak, azok gyakorlatilag megtámadhatatlan igazságként kell mindenkinek elfogadni. Van egy olyan vélekedés, vagy szokták mondani, hogy egy hiteles hely apátjának az esküje az 10 világi személy esküjével ért föl. Az esküt az természetesen itt az oltár előtt kellett letenni. Az Árpád-kortól egészen a 19. századig működött ez a rendszer. A leleszi hiteles hely pedig 21 vármegyényi területet fedett le. Így a történelmi sajátosságok dokumentálásának egyik legfontosabb öröksége ez. A leleszi prépostság ma is aktív templomi közössége azon munkálkodik, hogy a templom is mihamarabb megújulhasson és újra régi fényében tündökölhessen.